nosztalgia, erős vágyakozás, egy múltbéli érték, vagy maga a múlt iránt. Általában egy helyre, vagy időtartamra szoktak nosztalgiával gondolni. Köszöntelek 2024-ben! Boldog új év! Nem vesztem ám el, csak a 90-es évek videó végső részét már lázasan nyomtam le, aztán karácsonyra kaptam egy jó kis tüdőgyulladást, de újra itt hatalmasat ment mindkét 90-es évek videó. Ezer köszönet nektek minden lájkért, minden kommentért. Jöttek olyan hozzászólások, amiket ide a falra ki fogok tenni motivációnak. Ilyeneket írtatok, hogy ez a műsor a tévébe való. Hello RTL, itt vagyok. Lesz belőle harmadik rész. De lássuk, mi lesz idén, annyi tervem van. Hit örök, persze. Csak most még letakarva áll, de nem sokára megyek hozzá kipufogót csináltatni. Jöjjét nyönyi hongó, vagy jönyi omót, kimász kréma. Hozom az egyetlen Japánban gyártott V12-t, amit a világon 4 ember fényezhet összesen, és az ablakain, meg ülésén csipkefüggöny van. Mielőtt a japán tudásomat dicsérnéd, nincs ám semmi varázslat, mert ide a kamera alá ki van írva magyarul a szöveg, és szikszalaggal fel van ragasztva. Sokan kérdezték, nincsen felejtve a hófehérke sem, megvan még. Csak nincs elég fűtött helyem, úgyhogy ő kínál a szabadban, és a -4, -7 fokban annyira nem vicces ám szeregetni. Odafagy az ujjad a szerszámhoz. Megjött hozzá a turbócső, itt vannak a motortartóbakok, úgyhogy lesz mit tenni vele is. Ja, és vettem hozzá csak az USA-ban kapható Shell Rotella 15W40-es olajat, ami ilyen nagy igénybevételnek itett gépek, és hát öreg, kopottabb dízelmotorokra, kimondottan ezekre van fejlesztve, de figyelj, gondoltam utána járok, hogyan tudja a Yankee ilyen jó áron adni ezt az egyébként fasza Shell motorolajat, 11,5 liter, hát mondom, kinyitom a dobozt, kiveszem a flakonokat, megnézem mégis, mi van benne. Asszett! Flakonokat! Zacskó! Zacskóban van a motorolaj! A Trabant alkatrészek beszerzése sincs elfelejtve, gombot a kabáthoz alapon. Van már 60 éves hűtőrácsom, 60 éves lökhárítóm, már nincsenek gumik a régi disztárcsa peremes felniken. Nyilván nem vártam azt, hogy ezüst színű lesz, hogyha lemosom, de legalább, amikor megfogom, nem ragad rá egy kiló rozsda a kezemre. Most jöhet a kefe, meg a dörzspapír. 5 trabantnyi hengerrel érkezni fog Piroska, ugyanis tervezem bemutatni a 8000 köbcentis, 10 hengeres őserőt, a cipzáros ablakos, szervó nélküli Dodge Viper-t. A 90-es évek reakcióin látszik, hogy a múlt, az emlékek, a nosztalgia sosem megy ki a divatból. Az is igaz, hogy bizonyos embereket néha nagy küzdelem elé állít, ugyanis az elmúlt hetekben a nosztalgia miatt több száz kilométert utaztam. Az új év első hetében menjünk is vissza a múltba, ezért jöttem most Tolna megyébe. A nosztalgia jelentésénél ugye azt írta, hogy egy múltbeli érték utáni vágyakozás, és ez az, amiért most itt vagyunk, amit eljöttünk megnézni, ami egy autó persze. A szüleimnek 1986-tól ilyen autója volt. Apám ezen tanított meg engem vezetni. A mai napig emlékszem, mennyire szomorú voltam, amikor 92-ben le kellett adnunk a bontóba. Több olajat evett, mint benzint. 12.000 forintot kaptunk érte, hogy 33 év elteltével vezethetek-e újra zsigulit? De ne szaladjunk előre ennyire, mindennek az az előzménye, hogy végre eltűnt a háztól az a gyűlölt Wartburg, amit le akartam gyilkolni, de megkegyelmeztem neki. Hogy szokták mondani, vannak olyan dolgok, aminek kétszer örülsz, egyszer meg amikor megveszed, meg egyszer amikor elviszik tőled. Na, én ennek akkor sem örültem, amikor megvettem, de most nagyon örülök, hogy végre eltűnik innen ez a virágeső, hulljon rám, köszöntse fél. A KPST parkban majd vezetni is lehet. Oké, elment, de az árából mi legyen aranyóra, kaszinó, nem.
Csak szoci autót lehet belőle venni, csak most olyat, amit szeretek is. Így a családi kötődés vonalon haladva elkezdtem nézegetni zsigulik után. Minél öregebb zsiguli legyen, Lada nem kell, a 70-es évek elejéről. Vállalható állapotban, nem várok csodát, biztos vagyok benne, hogy kell majd festeni, nem gond, ha van vele egy kis meló. Főleg azért is, mert az anyagi keret szigorúan 6 számjegyű. A szüleim autója annak idején egy ilyen 72-73-as babakék zsiguli volt. És persze, mi jön szembe a neten először? Egy erősebb színű, de kék, 1975-ös, csak kicsit messze volt Tolna megyében. És itt van. De szép a krómia. Amúgy nem rossz. Hogy indul? Változóan. Változóan? Ha jó kedve van az öreg lánynak, akkor jó. Ha nem, akkor kicsit kevésbé. Ugye jól néz ki a belseje is. Aztán még dudája is van. Ugye a kromkült. Igen, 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 ez is. Ott nem, csak ott. Itt, csak ja, mert törik, ugye? Bizony. Aha. Ja, mert régen még ugye itt nyomkodtuk, de hát most már azóta eltelt egy 33 év. A tulajdonsrác nagyon jó arc volt, mondta, hogy ő cserélt rajta aoszlopot, azt is tudta, hogy nem lett túl szép, mondta, hogy volt már küszöb cserélve rajta, és komplettbe lett fényezve, hát de nem is akárhogy. Hát ugyanez, ez, hogy itt összefújtálta a izét. De hát ez most egy új tömítés, az nem érdekes, az emblémát is le lehet mosni, mert ugye azt is összefújta. Sajnos a feliratok, tömítések, díszlecek is itt-ott kékek voltak. Elektromos gondokkal is küzdött a gép, mert vagy össze-vissza, vagy nem világítottak a lámpái, szuper villanyszerelőnél volt. Mind a kettő világít. Ja, hogy csak egy funkció, ja, aha. Aztán a jobb oldalon megláttam, hogy a hátsó sárvédőnél ilyen kikanyarodó, ilyen majdnem spoilert gittelt valaki a sárvédő alja helyett. Ezzel mit lehet kezdeni? Amikor becsuktad, így egymásra összeértek az ajtók. Többen megírták, de azért én tisztában voltam vele, hogy a szovjetszkaja gyártástól nem szabad német minőséget, meg ajtóhézagokat elvárni. Nem is volt ilyen elképzelésem. Tudtam, hogy ezeknek az ajtaját be kell csukodni, hogy jól csukódjon. Én csak valami összeszedettebb kinézetet szerettem volna, ami nem tűnik tákolmánynak. De ugye elsőre tetszett. Bevallom őszintén, a kék szín elvakított. Majdnem el is hoztam. Meg nem is mondtam mikrofon. De jó. És megmutattam a felvételeket egy egész új ismerősömnek, aki ennek a témának, az autótípusnak és felújításának a szakértője. Az ítélet. Lehet ebből jó autót csinálni, csak baromi sok munkával, és ezért a meghirdetett árának a felét éri. És tudod, van az, amikor így beleásod magad egy témába, de úgy igazán, beleéled magad valamibe, mert látod a neten a cikkeket, látod a totálkáros videókat, benne a gyönyörű zsigulikkal, és azt gondolod, hogy na majd én megváltom a világot, megtalálom a Szentgrált, egy olyan autót, ami szarul van fotózva, de amúgy csodaszép, na ilyen nem lesz. És akkor azért egy kicsit elkeseredsz, hogy hát ez nem jön össze. De ha nem lesz zsigulim... Nem lesz jó életed, ezt megígérem. A szívemből kitéted az emlékeket. Ezt mondom. Nagy ez a város, a szívem ígér. Egy hét eltelt, és itt vagyok a fővárosban, egy ilyen külső, ilyen gyártelepszerű részen. Most jön a második áldozat. Képek alapján ő sokkal szebb, mint az előző volt. Mindjárt kiderül valójában milyen. Több is van. Hát az a örökölt autó, igen. Aha. A belső az ilyen takarítós. Azt néztem a képeken, azt néztem, hogy a belsője nagyon szép. Nyitva van.
A belseje sokkal szebb, mint az előző, pedig azt hittem, hogy annak is jó, annak de ilyen piros belseje volt, de ez nagyon szép. Tehát a kormány ilyen makulátlan. Igen. A szőnyegek a helyükön, nem, tényleg minden szép. És nincs kiszakadva a tetőkárpitja. Így van. Ez jó. Fasz a régi gumi. Ott pedig nincsen csak gumi. De ez valami trabant gumi. Ez valami trabant gumi szerintem, ez nem ennek a gumia. Nézzük. Tehát itt az benne az összes gyári kárpit, a gyári tartóci. Aha. És ez még orosz? Igen. Ez orosz fényszóró. Az Gelano SSSR. Basszus. Nem várom azt, hogy hú, de fussanak az élek, mondjuk ahhoz képest ezen gyönyörűek. Az előző, amit megnéztem, ez az él, ez nem ezzel volt vonalban, hanem ennyivel lejjebb volt. És azt az úgy jó? Az úgy jó, de azért más az, szerintem azért nem. Tehát ennek ez így csukódik, tehát mondom, ez így baszkodni igen. Kell. Ott meg rácsukódott egymásra két ajtó. Ez van 3500-ért, 5000-ért, de találtam egy gyárit. A belső az érték egyébként. Aha. Gyári csomagolás, 120 000 forint. Micsoda? Miért a csávok, ez komoly? Azt mondja, 3 volt belőle, most már csak 1 van. De egy Lada emblém a 120. Gyári Lada. Micsoda? És ezt miből számoltak ki? Matematikus? Ezen az összes krómfasz. Az összes nem, mert hiányzik róla innen az izé, a krómcsik. Nem a véve, de azt kapsz egyet hozzá. De kettőket? Kettőt kapsz. Küszöbb ki lett cserélni, látom, és ugye amiként ki van cserélve, nem szokták visszafúrni ezeket a tartókat. Igen, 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 igen. Igen. Az az oldali még hagyja. Na, és akkor jön a problémás oldal. Aha, igen. Ja, ezt itt azért kell mókolni. Ja, és igen, aha. Tehát ott küszöbb. Igen, ez málós. Hát az teljesen, az igen. Nem kérdés. Nem verte el a jég, nincs összehullámosítva, az összes rács az rendben. Ezt pöcre felindul, ha betesszük az aksit. Ja, aha, ez van a végig, a tükre, ez fasza. Itt a tükre, nem itt. Nincs szarrá furkálva. Igen, igen, igen. Mondom, ezekbe szerettem bele, akkor itt ezek a gyári élesztések, itt szarrá szokott rohadva lenni. Igen. Ez is, amit néztünk, nézek, ez mind-mind felületi hozzá rajta, tehát nincs átrohadva sehol. Hát, oda azért én szerintem tennék egy gyűjtsága. Azért persze, oké, de hogy nem egy kurva nagy luk van rajta. Ja, nem, még. Na, megpumpálom az AC-t. Aha. Nem kell. Ha van benne, akkor ezzel felszívja. Jó, próba. Nincs abban. Na, nyomok rá még. Aha, most már valami lesz. Ja, nem. Ne próbáljuk. Aha. Spricceli ki a benzin. Lukas a cső. Lukas a benzincső. Szivatód legyen kihúzva, igen. Jó, ennyi, szerintem ne csináljuk tovább. Miért van az, hogy a zsiguli tulajok, akik járulják az autójukat, azok tök jó fejek? Ő is. Megmutatott mindent, készséget, tök jól eldumáltunk az autókról, kiderült, hogy szereti a régi merciket. Az autó meg, hát mutattam, hogy milyen, nyilván nem várok csodát, nem akarom azt, hogy OT-s állapotú legyen, én sem akarom arra hozni. Tudom, hogy kell festeni, sokkal jobbak voltak a hézagai ennek, mint a kéknek, de mindenképp akarok esélyt adni a harmadiknak is, két nap múlva megyek megnézni, mert elvileg azon nincs rozsda. A típus már a Magyarországról eléggé eltűnt, két félét találsz itthon, a bontószökevényt, illetve a csillivilli kiállítási darabokat, amik lehetnek eredeti állapotban megőrzött gyönyörű gépek, vagy pedig igényesen restaurált valamik, de nekem egyik sem célom, mert régen ezeket az autókat minden utcán láttad, az emberek igáslónak használták munkába, hétvégi telekre, nyaralni jártak vele, és én úgy gondolom, hogy az az állapot, azt szeretném valahogy megcélozni, ennek megfelelően én egy használható, őszinte, bármikor szégyenkezés nélkül megmutatható, ilyen volt a múltunk, ilyen autót szeretnék, aminek nem esel ki az alján, de nincs is minden egyes csavarja sárgára kadmiumhoz. Találok én ehhez jó alapot? '11. havi, az elmúlt 52 év alatt 3 tulajdonost fogyasztott el. Igen, eddig ő a legdrágább, viszont 30 évig garázsban állt. Vajon ő lesz a jó? Olyan 5
kilométer távolságra lehetek a harmadik alanytól, és három a magyar igazság, megmondom nekem, jó érzésem van. Főleg azért, mert a KPST parttól nincs messze, és onnan a srácok voltak olyan rendesek, hogy elmentek, megnézték nekem, mégis mire számítsak, és azt mondták, hogy ha én nem, majd ők lecsapnak rá. She's got style, she's got grace, she's a winner. Na ő az. Jó, köszönöm, köszönöm, köszönöm. Volt, ez nagyon jól néz ki. Figyelj, ezen tényleg nincs rosda. Nem már. 52 éves. Jó, hogy rád találtam én. Olyan jó, hogy újra van remény. Hosszú volt az út, ami hozzád vezetett. Hát ez, tehát az nem rohan. Annyi, hogy az öreg javítgatta, ilyen gépészmény volt az öreg, és ezek a dolgok... Ezek... Ja igen, ilyen kis megfolyás. Aha, aha, aha. Nem jó fújt a pisztoly, hanem... Sprayvel. Még mindig jobb, mintha ecsettel csinálta volna. Azt tudom mondani. Mindenképpen azt festeni kell. Persze, persze, persze. Mert értelmet nyert minden. Tehát levághat itt az elejét. Úgy nézem, idáig, mint... Igen, igen, ott valamit csinált vele. Ez a rész, hogy... Ja, és akkor itt lehet, hogy torrod hozzá egyet. Még mindig találtam hozzá egy gyári orosz sárvédőt. Igen. Igen, igen, úgyhogy nem is drága, 20 000 forint környéke, azt hiszem. Szép a bele, szép a teteje. Mikor elhoztuk tavaly, a karugától kellett összerakni, négy gyertyát raktam be, AC pumpa javító készlet ment bele, olajcsere, szülők, meg víz. És igazán van. Ez korrekt. És ez fém. Oh. Fém. Ó, de jó. Ez nem csak le van festve, ez tényleg jó. Ez igen. Meg ez még zsiguli. Igen, olyat keresek. Olyat keresek. Nekem nem kell oda. Ez zsiguli. Nekem zsiguli kell. Ez érdekes, ezen is jó. Elvileg indulnia kell. Na lássuk. Hogy vettem-e autót, vagy nem, az a következő részből kiderül. Kicsit vannak téren az utakon.